Zenés, táncos produkciók, valamint autentikus gasztronómiai élmények is várták az érdeklődőket a Merkur Hotel előtti téren. A harmadik fehérvári Határtalan Fesztiválnak ezúttal is Székesfehérvár adott otthont, a cél pedig az volt, hogy felhívják a figyelmet a kárpát-medencei magyarság önrendelkezésének fontosságára. A rendezvény lehetőséget biztosított arra is, hogy a résztvevők találkozzanak, beszélgessenek és együtt ünnepeljék a kultúrát, a hagyományokat. A magyar nemzetnek az összetartozását próbáljuk ezzel elképezni, határok nélkül, határtalanul, ahogy benne van elérve, és gyakorlatilag a Székely autonómia napjához kötjük, ami október utolsó vasárnapja, és ezért a nagy örömünkre van egy tiszteletbeli vendégünk is, Csíkszeredából a Borsika Néptánc Együttes, és azt gondolom, hogy az autonómiát az egész Kárpát-medencei magyarság nevébe értjük, hiszen azért Anna Gondok Kárpátalján, illetve Felvidék Vajdaság is ott van, ne felejtsük el, és mi ezt tág értelemben gondoljuk, ezért neveztük át a fesztivált és Határtalan Fesztiválnak, és nem Székely Fesztiválnak hívjuk. A színes programok idén is népszerűnek bizonyultak, a sorozat a szombati harmadik Határtalan Fesztivállal teljesedett ki. Egész héten voltak a Székely autonómiához és a magyarság összetartozásához kapcsolódó rendezvények, ennek lesz ez a csúcspontja, ez a mai fesztiváli délután és este a Magyar Király Hotel előtt. A vállalkozó kedvűek a szombati napon kipróbálhatták a vívást is játékos formában. A Székely Autonómia napján vasárnap a csíki székely kapunál közös gyertyagyújtással zárultak a programok.